A halászbástya méltóságteljesen tekint le Magyarország fővárosára. A 2 milliós lélekszámú várost Európa legnemzetközibb folyója a Duna szeli ketté. Nyugatra a Budai-hegység és a Dunántúl, keletre a nagy magyar Alföld határolja. Budapest a szűk utcák, bulinegyedek, forgalmas főutak és a romantikus naplementék városa. A mindennapok nyüzsgésében azonban elfelejtettük, hogy egykor itt egy egészen más világ terült el. Betondzsungel és körbezárt parkok helyett a hamisítatlan vadon. A Duna ártere egy végeláthatatlan mocsárvidéket hozott létre, ahol az élet a nagyvárosihoz hasonlóan pezsgett és fürdőzött a Budai-hegység mögött pislákoló naplementében. A főváros nagyrészt ennek a vízi vadonnak a helyére épült. Minden nágycsomó mögött egy történet bontakozott ki. Az iszapos vízben pedig furcsa lények rejtőztek. Vajon mi maradt meg ezekből az elfeledett vízi világokból? Akadnak még olyan vizes élőhelyek Magyarországon, melyek otthont adnak ezeknek a különleges életközösségeknek. Történeteknek, melyek főszereplőit alig pillanthatja meg emberi szem. Ahol a folyók vadul törnek utat maguknak, ott tárul elénk ez a rejtett világ. Január van. Az állóvizek nemrég befagytak. A magasból élettelennek tűnik a táj, pedig csak várakozik, pihen. Odalent, a maga tempójában most is zajlik az élet. Óriások gyülekeznek nagy számban egy kimélyült tavi partfal alatt. Harcsák. Telelnek. Több tucat gyűlt itt össze. Nem hibernálják magukat, de egész télen nem esznek és nem tágítanak egymás mellől. Az európai harcsák általában magányos életmódot élnek, télen azonban még a legnagyobb példányok is kénytelenek összeverődni. Néha kimondottan zsúfolt lehet odalent. Nagyon zsúfolt. A folyamatosan mozgolódó harcsák igyekeznek megtartani helyüket a csapatban. Látásuk igen gyenge, és egy ekkora tömegben nem nehéz belebotlani a másikba.
Rendezik soraikat, és folytatják a kavargást. A sebek és karcolások a halak testén arról árulkodnak, hogy gyakran harabdálják egymást. Csiszolópapírszerű apró fogaikkal azonban nem tudnak komoly sérülést okozni. Ahogyan a táj, a harcsák is várnak, és amint megérkezik a tavasz, folytatják magányos életüket. A Kis-Balatonon csípős széllökésekkel búcsúzik a tél. Az évszakok évről évre más arcukat mutatják a Tüskevár hazájában. Bütykös hattyúk tucatjai gyűltek össze az öblökben. A hattyúk hosszú nyakukkal könnyen hozzáférnek vízi növényekből álló táplálékukhoz. Másoknak nincs más választása, mint teljesen a víz alá merülni. Ez a kontyos réce a tollazatán lévő fagyú rétegnek köszönhetően képes lepergetni magáról a vizet. Vadvizeink környékén rengeteg madár talál magának nem csak téli szállást, de ideális fészkelőhelyet is. Előre ugorva az időben, a Kis-Balaton partifáit kedves énekes madarak foglalják el maguknak. Az őszapó áprilisra növényekből, zúzmókból és saját tollaiból eszkábált össze egy jól álcázott fészket. Míg az egyik fél rovarokra vadászik, párja a fiókákat melengeti a csípős tavaszi szélben. Amint a hideg enyhülni kezd, a fészekben potló madár is beszáll a munkába. A párnak semmi más dolga nincs jelenleg, csak etetni és etetni. Filmünk a Kis-Balatonihoz hasonló rejtett életközösségek egy évét követi végig. A madarak fészek rakásától, a fiókák felnőtté válásáig, a száraz nádasok kizöldülésétől az újra elszáradásig. Ez az utolsó vadvizek története, ez az év pedig nem kevés kihívás elé állítja majd az itt lakókat. Vissza a tél végéhez. A hattyúk számára ilyenkor érkezett el a nászidőszak. A párok újra megtalálják egymást, és megkezdik násztáncukat. A 20. században még apadó, majd rehabilitált Kis-Balaton Magyarország egyik utolsó kiterjedt mocsárvidéke. Nem csoda tehát, hogy itt él Közép-Európa legnépesebb vidra állománya is. A Kis-Balaton nemzetközi jelentőségű vizes élőhely, területének egésze szigorú védelmet élvez. Márciusban nem várt havazások köszöntik a Duna ártereit.
Nagy pelyhekben hullik alá az elcsendesült, s talán egy kissé megszeppent tájra. A hó azonban már nem tud fogást találni rajta, szinte azonnal elolvad. Az évszak változását talán az ártéri nagyvadak érzik meg legelőször. A nem is olyan régen még több száz egyedet számláló szarvascsordák lassacskán feloszlanak. A bikák elhullajtják agancsaikat, hogy a következő szezonra egy újjal, szebbel büszkélkedhessenek. Ezután eltűnnek a mocsarakban és az ártéri erdőkben. A víz fontos szerepet játszott még a legsivatagosabb tájaink kialakulásában is. A Kiskunság szikesei, homokbuckái és dombjai a térségen egykor keresztül folyó Duna hordalékából keletkeztek. Egy ilyen sivatagos vidéken az éltető tavak és mocsarak mágnesként vonzzák az élővilágot. Tavasszal a nádas szokásos reggeli kórusa mellé valami más is becsatlakozik. Mély búgását messzire viszi a száraz nád. A hangok Magyarország talán legrejtőzködőbb madarától származnak. Egész életében szinte láthatatlan. A bölönbika. Nevét is ezekről az egyedi hívójelekről kapta, de minden ebben a madárban egyszerűen szokatlan. Elég egy rezzenés, és azonnal megdermed. Tollazatával tökélyre fejlesztette a mimikrit. Kimerészkedni a nyílt terepre mindig veszélyes, de a bölönbika tudja, hogy az enyhülő idő a felszín közelébe csábítja a telelésből ébredező halakat. Hatalmas, már-már aránytalan ujjai és hegyes karmai tökéletes segédeszközök a sűrű nádasban. Szigonyszerű csőre nem csak a halak megragadásában, de önvédelmi fegyverként is jól jön. A bölönbika türelmes. Csak a megfelelő zsákmányra vár. A bölönbika európai populációja lassú, de folyamatos csökkenést mutat. Az otthonául szolgáló nádasok felszámolása könnyedén megpecsételheti ennek a rejtélyes madárnak a sorsát. Ugyan Magyarországon jelenleg stabil fészkelő állománya van, de ha nem figyelünk, a bölönbika azelőtt tűnhet el, hogy bárki észrevenné. A változó időjárás másokat is a nyílt vízre csábít. A guvat félénk madár, bár talán neki is sikerül egy-két kis halat zsákmányolnia. De mi ez a hang? Mindegy, nem éri megkockáztatni. Nem messze egy jégmadár is szerencsét próbál. Kedvenc tápláléka az ilyenkor tömegesen összegyűlő halivadék.
A halászat villámgyors és tűpontos. A ficánkoló prédát egy jól irányzott csapással elkábítja, csak ezután fogyasztja el. A vízpartok világában a jégmadár a gyorsaságot és a precizitást emelte mesteri szintre. A tavaszi idő az erdőkben is láncreakciót indít be. Az ócsai láperdő egyike azoknak az utolsó vadfoltoknak hazánkban, melyek többnyire eredeti formájukban maradtak fent. A folyószabályozások előtt szerte a Duna-Tisza közén hasonló lápmedencék húzódtak, amelyek a homokbuckákat váltották. Az élet virágzik ezekben az erdőkben. Odalent, a dús ajnövényzetben apró sárkányok indulnak útnak. Ez a nőstény pettyes gőte alig 5 centi hosszú. Nyomában egy nászruhás hím. Nemrég ébredtek téli álmukból, és most mindketten egy megfelelő vízfoltot keresnek, hogy szaporodjanak. A víz alatt különös világ fogadja őket. Mozdulatlannak tűnik, de valójában pezseg az élet. A lények idelent, mintha egy másik idősíkon mozognának. Az időt felgyorsítva válik nyilvánvalóvá, hogy a láp életben van. A vízi csigák még lebegni is megtanultak a gyorsabb helyváltoztatás érdekében. Egy olyan világ ez, ahol a csigák sietnek. A gőték számára ez a rejtett víz alatti vadon tökéletes helyszín a szaporodáshoz. Az év többi szakában a szárazföldön élnek, de ilyenkor megváltoznak. A hímek lebenyeket növesztenek és díszes mintázatra váltanak, a farok alatt található illatmirigyeik pedig megduzzadnak. A hidegvérűek életterei azonban évről évre eltűnőben vannak. Az erdő széle egy láprétnek enged teret. Az ilyen láprétek az utolsó jégkorszak idején még gyakorinak számítottak. Mára többségüket lecsapolták. Pedig az ehhez hasonló élőhelyek nyújtanak otthont a jégkorszak utolsó hírmondóinak. A Tápióvidék. Csapadékos időszakban az ócsaihoz hasonló hűvös mikroklímával rendelkezik. A térség madár és hüllő ritkaságok otthona. Csak a gyíkok közül 4 faj fordul itt elő, melyekből 2 a legritkábbak közé sorolható. A Tápióvidék minden tavasszal csatatérré változik. A száraz fűcsomók takarásában megkezdődött a homoki gyíkok nász időszaka. Ez a hím kiszemelt magának egy nőstényt. Gyengét harapással próbálja ösztönözni a párzásra. A farokrángatás egyértelmű jel, a nőstény nincs elragadtatva.
Alig pár lépésre a nádas sűrűjében egy sokkal komolyabb vita van kibontakozóban. Egy hím elevenszülő gyík. Ő is éppen társat keres, ami ebben a száraz dzsungelben fárasztó tud lenni. Ami azonban elkerülte a figyelmét, hogy belépett egy másik hím területére. Az elevenszülő gyíkok a legagresszívebb gyíkfajaink közé tartoznak. A rivális hím fejsérülései is arról árulkodnak, hogy ezeknek az összetűzéseknek komoly következményei vannak. A betolakodó megfutamodik. Jégkorszaki maradványfajként az elevenszülő gyíkok Magyarországon kizárólag a hűvös, mélyfekvésű nádasok és láprétek lakói. Élőhelyük azonban folyamatosan zsugorodik. Fennmaradásukat egyre több veszély fenyegeti. 2019. februárjában a Tápióvidék nádasát eddig ritkán látott méretű tűzvész sújtotta. A rendkívüli szárazság miatt az emberi eredetű tűz gyorsan terjedt, és pár óra leforgása alatt 200 hektár nádas vált a martalékává. Ritka madarak költőhelyei, hüllők és kétéltűek otthona lett hamuvá. Akkor még senki sem tudta a tűz hosszú távú kimenetelét. De a pusztítás ellenére új élet fakadt, és évekkel később a nádas regenerálódni látszik. A jövő bizonytalan az elevenszülő gyíkok számára. Egy faj, ami a mamutok korához alkalmazkodott, tehetetlen a hasonló tragédiákkal szemben. Addig kell megóvnunk nádasainkat, amíg van miért. Április eleje van. Néhány korai vándor már megérkezett Afrikából. A sekély vízben furcsa szerzetek kutatnak élelem után. Kanalas gémek. Telepük nem messze innen, a szomszédos tó nádasában bújik meg. A kanalas gémek általában egy hónappal később fészkelnek. Néhány szülő azonban már most pelyhes fiókákat gondoz. Ez a szokatlanul korai költés az idei vészesen enyhe tél következménye, és ez az első dokumentációja. A kanalas gémek szorosan kötődnek a sekély vízállásokhoz, ahol különleges, lapátszerű csőrükkel pásztázzák a vizet, halak, békák után kutatva. Szokatlan anatómiájuk miatt képtelenek a szárazföldön vadászni, így az enyhe tél utáni aszályos tavasz megpecsételheti a fiókák sorsát. A kanalas gémek idén nem fognak sokáig maradni. A szárazság miatt akár már nyár elején is megkezdhetik útjukat telelőhelyükre. A klímaváltozás talán egyszer arra fogja kényszeríteni ezeket a furcsa madarakat, hogy többet ne térjenek vissza hazánk területére.
Ahogy az idő melegedni kezd, az égen megjelennek a tavasz vándorai. Irány haza fészket rakni. A meleg tavaszi légáramlatok életre keltik a hegyi erdőket is. A börzsönyfái virágba borulnak. Illatokkal és madárdallal telik meg az eddig szunnyadó erdő. De nem csak a lombkorona lakói ébredeznek. Egy hím barna varangy. Minden áprilisban több százan, de inkább több ezren indulnak meg egy jelentéktelennek tűnő, de számukra annál fontosabb tóhoz. Akár 3 kilométert is megtehetnek, hogy ide jussanak. Az indok a víz alatt keresendő. Petefűzérek hálózzák be a partközeli zónákat. Ezek a varangyok itt születtek, és pontosan ide is tértek vissza, hogy szaporodjanak. A későn kelő hímek kicsit elkéstek. A nőstények már mind foglaltak. A nász végéig párjuk szoros ölelésben tartja őket. Ahová a nőstények mennek, oda mennek ők is. A barna varangyok körében a hímek akár 5-szörös létszámfölényben is lehetnek, így a párzásért való harc kiélezett. A hoppon maradt aglegények mindenre rámásznak, ami mozog. Egy már összeállt pár sem jelenthet akadályt. Egy jól irányzott rúgás a legtöbbször helyre teszi a kéretlen udvarlót, de egyesek túl rámenősek. A mozgolódás más hímeket is ide csábít. A dulakodás odáig fajul, hogy egy igazi varanglabda képződik belőlük. A labda belsejében akár vízbe is folythatják a népszerű nőstényt. A káoszban a párnak sikerül kiszabadulnia. Mások okosan az ajzathoz kapaszkodva mozdulatlanul kerülték el a bajt. A nászidőszak sok varangy életét követeli, de a legerősebbek tovább örökíthetik génjeiket a következő generációnak. Az ő utódaik fognak majd visszatérni ehhez a tóhoz, hogy folytassák a harcot. Az ország északkeleti csücske, a Zemplén. Földtanilag fiatal hegység, története mindössze 15 millió évvel ezelőtt kezdődött. Lakói között azonban akad egy, melynek családfája sokkal, de sokkal régebbre nyúlik vissza. A Zemplén kristálytiszta vízű patakjai szolgálnak talán az utolsó háborítatlan szaporodó helyeként. Ezek a furcsa, angolna-szerű lények tiszai ingolák. Az év többi részén halparazita életmódot élnek. Most nagy rajokban gyűltek össze a kimélyedt patakmedrekben, hogy ívjanak. Az ingolák halaknak tűnnek, de valójában nem azok. Egy még náluk is ősibb csoportról van szó. Még állkapcsokkal sem rendelkeznek, és 4 szemük van. 400 millió éves evolúciójuk során megőriztek egy bőrrel borított, extra szempárt a fejtetőn. Az ingolák minden gerinces állat prototípusai, úgynevezett körszájúak.
Az ember közelebbi rokonságban áll a halakkal, mint utóbbiak az ingolával. Miután eltakarították az útban lévő kavicsokat, a nőstény tapadó korongszerű szájával egy kőhöz rögzíti magát. A hímek ekkor ragadhatják meg az alkalmat az ívásra. A tiszai ingola állománya Magyarországon végveszélyben van. A mederrendezések és a vízszennyezés lassan teljesen kiszorítja őket hazánk területéről. És ha ez nem volna elég, egy új betegség is felütötte a fejét köztük. A fertőzés gumók formájában jelentkezik a testen, és végzetes az ingolákra nézve. Okát nem ismerjük, de pestisként terjed az ingolák között. Ezeknek a furcsa, élő kövületeknek minden reménye most a következő generációban van. Ahol a hegyek véget érnek, a Hortobágyi puszta világába csöppenünk. Az Alföld az eurázsiai sztyepppevidék legnyugatibb tagja. Az eredetileg mocsaras síkság néhány helyen még hasonlít érintetlen formájára. Májusban vándorló madarak százezrei özönlik el a pusztát. Minden méretben és alakban képviseltetik magukat. A sekély vízben egy réticankó kutat élelem után. Hamarosan tovasszál északra, de előtte nem árt feltankolni. A jóval ritkább és félénkebb temmink partfutó is a nyomában jár. A vad idill azonban csak látszólagos. A vízenyős rétet naponta marhacsordák látogatják. Itt övék az elsőbbség. A vadnak tűnő rét valójában egy elárasztott legelő. Az élővilágnak közvetlen az ember szomszédságában kell élnie. De a természetnek is származhat előnye ebből. A legeltetés megakadályozza, hogy invazív cserjék vegyék birtokba a rétet. Ma már kevés olyan terület maradt hazánkban, ahol a kis liléhez hasonló védett madarak nagy számban gyülekezhetnek. Alig lehet észrevenni, de a sárkupacok között egy pelyhes bíbicfióka keresgél. A mama nincs messze, még fürdés közben sem veszi le tekintetét a fiókáiról. De ki lehet ez a furcsa szerzet? Vajon barát vagy ellenség? A gólyatöcs aránytalanul hosszú lábaival a mélyebb vizeket is átfésülheti táplálék után. Ez a fiatal hím azonban nem táplálékot keres. Monogám madarak, de a párok csak a költés alatt maradnak együtt. Nem mindenki nézi jó szemmel az affért. A fiókáknak nincs miért aggódniuk. A bíbic mama viszont tudja, hogy idővel a valódi veszély is felüti a fejét.
A szerkőcsapatok már messziről jelzik, hogy a víz halban gazdag. A hangzavar ide csábít egy nagy kócsagot. Ez a nászruhás példány kiszemelt egy halat a vízben. Tűhegyes, szigonyszerű csőrével a zsákmány átszúrása a cél. Mellé. A kócsak azonban figyelmes lesz valami másra a part mentén. Tökéletes. A Bíbic mama kétségbeesett kiáltásai hiába valóak. A bíbicek halált megvető bátorsággal támadnak a náluk 5-ször nagyobb madárra. Hirtelen fellépésüket siker koronázza. A kócsag nem kockáztatja a sérülést és meghátrál. A család egyelőre fellélegezhet, de hosszú még az út a fiókák felnőtté válásáig. A távolban egy kitartó szerelmes hallatja a hangját. Egy piroslábú cankó szeretné elcsábítani szíve választottját. Kitartó táncmozdulatai a parkettre szögezik a tojót. Siker! A piroslábú cankó csak egy az alföldi vizes élőhelyek hős szerelmesei és majdani gondos szülői közül. Hamarosan országszerte több millió madár számára érkezik el az év legfontosabb időszaka, a fészekrakás és a családalapítás. A tavaszt lassan, szinte észrevétlenül váltja fel a nyár. Az erdők végre teljes pompájukba borulnak. Az ócsai láperdő március óta látványos változáson ment keresztül. Az emberi beavatkozás itt oly csekély, hogy a térség nagyban hasonlít a hajdani, érintetlen őserdeinkhez. A siker titka a fákban keresendő, pontosabban a holtfákban. Fakitermelés és erdőrendezés hiány a viharok által kicsavart vagy elhalt fákat nem szállítják el, így pontosan ott korhadnak, ahol kidőltek. Ezek a rönkök jó táptalajt adnak a szárba szökkenő új növénytakarónak. Falként tornyosul egy természetes duzzasztógát az erdőben. Ez nem más, mint 2 terebélyes fa hatalmas gyökérrendszere. Az erre csordogáló kis patak mély medret vájt ki magának az akadály következtében. Vízét vörösre színezi a tőzeg. Ez a szerves anyagokkal teli víz kedvez a láperdő felszín alatti mikrovilágának. A lópiócák
ilyenkor nagy számban jelennek meg. Kiváló úszók, és a többi piócával ellentétben nem paraziták, hanem ragadozók. Országszerte gyakoriak az álló és lassú folyóvizekben. A nyári meleg leginkább a hüllőknek kedvez. A zöld gyík a többi gyíkkal ellentétben nem ritkán a fákon tölti idejét. Erre jó oka van. Az avar félhomályában ragadozók tanyáznak. Ez a szerencsétlenül járt erdei béka egy vízisikló útját keresztezte. Az erdőszélen a fokozottan védett rákosi viperák is gyakran sütkéreznek. A térség az alfaj egyik utolsó természetes állományának ad otthont Magyarországon. Valami csörtetve közeledik az ajnövényzetben. A láperdő egyik ikonikus hüllője, a mocsári teknős keres magának új vízfoltot. Ritkán hagyja el a vizet, és a talajszint labirintusában nem könnyű navigálni. Most merre tovább? Az ócsaihoz hasonló láperdők egykori országos kiterjedése körülbelül 40 000 hektár volt. Mára alig 2000. A kékes. Minden hajnalban, amikor tiszta az idő, a rádiótorony Magyarország tetején csodálatos látványra ébred. Odalent még köd borítja a völgyeket. Csak a magasabb hegytetők emelkednek föléjük. Az erdő már a Mátrában sem érintetlen, de egy-egy eldugott zugban még találkozhatunk különleges lakóival. A páfrányok az egyik legősibb növénycsoport. Az első növények között voltak, melyek meghódították a szárazföldet. Magyarországon szorosan kötődnek a vízes élőhelyekhez. Ennek az eldugott kis tónak a partján azonban nem csak a páfrányok idézik a múltat. Szinte minden kő alatt különleges lények tanyáznak. Vihar közeledik, és az avar életre kell. Foltos szalamandrák veszik birtokba a völgyet. Ez a példány más, mint a többi. Egy a 100-ból. A szalamandra narancs színváltozatával csak ritkán találkozhatunk. Az eső a felszínre csábítja őket föld alatti rejtekükről. Alapvetően éjszakai életmódú kétéltűek, de esőben nappal is megfigyelhetjük őket, még ha ilyenkor egy kicsit komótosak is. Nem könnyű átállni a nappali műszakra. A foltos szalamandra csak kevés helyen fordul elő az országban. Elterjedése szigetszerű,
A populációk között nincs kapcsolat, ezért érzékenyebbek a környezeti változásokra is. A Mátrába ugyan megérkeztek a nyári zivatarok, a Dunántúlon ritkán látott aszálytombol. Ahol nemrég még víz volt, most csak a kiszáradt meder emlékeztet rá. Deltaként csordogál a szerves törmelék, nyomában vörösre festve az iszapot. Mintha a tó vérezne. A nyílt vízen egy magányos, csörgő réce kutat táplálék után. Ez a példány az utolsó tavaszi átvonulóink egyike. A szárazság hamarosan őt is arra kényszeríti, hogy továbbálljon. A nádas legtöbb lakója azonban marad. Az aszály ellenére ebben a sűrű, végtelennek tűnő dzsungelben nem állt meg az élet. Sőt, mi több, egyeseknek csak most kezdődik. Távol mindentől, elrejtve a nádas rengetegében, egy fészekaljnyi fióka várja szüleit. Ebben a fészekben mindössze 3 fióka kelt ki a májusban lerakott 5 tojásból. Megérkezik az egyik szülő. Ritkán nyerhetünk bepillantást egy vörösgém család mindennapjaiba. A pár nagy örömmel üdvözli egymást. A vörösgém az egyik legrejtőzködőbb madarunk. Rokonaival ellentétben nem telepeken, hanem magányosan, más madaraktól távol fészkel. A pár felváltva gondozza a fiókákat. Míg a hím távol van, a tojó vigyáz a kicsikre. A mama már meghozta az ebédet. A tojó halakból, gyíkokból, kígyókból és rágcsálókból álló korábbi zsákmányát öklendezi vissza. A gyíkok már könnyedén lecsúsznak. Ez a patkány azonban túl nagy falatnak bizonyult a fiókák számára. A maradékot a mama gyorsan újra elfogyasztja, talán vacsorára még jó lesz. Ebéd után jól esik egy kis délutáni szieszta. A szomszédban egy másik, sokkal kisebb fészek rejtőzik. Tulajdonosa egészen a víz közelébe építette, ahol a legtöbb ragadozó számára gyakorlatilag elérhetetlen. Odabent 4 maga tehetetlen fióka várakozik. A fészek a nádi rigójé. Lelkiismeretes szülők. Szinte megállás nélkül szállítják a rovarokból álló táplálékot a csupasz porontyoknak. A tátogó fiókák élénksárga torka ösztönösen arra készteti a szülőket, hogy etessenek. Sőt, kénytelenek ellátni a legkellemetlenebb feladatokat is. Az idei aszály következtében 6 tojásból csak 4 fióka kelt ki. Ez a család azonban még szerencsés. A szomszéd egy idegent nevel. A kakuk fészek parazita madár. A történet jól ismert. A kakuktojó becsempészte a fészekbe a tojását,
A fióka pedig kilökte mostoha testvéreit, így biztosítva a saját túlélését. A kakukmama nem lustaságból tette ezt. Egyszerűen nem tudná biztosítani azt a táplálékmennyiséget, ami egy fészekajnak szükséges. A serény nádirigók még pihenés közben is ellátják a feladatot. Az első fészekben a hím éppen kívülről segít be a tojónak, amíg az a fiókákat melengeti. Nehéz azonban álomba merülni, ha a vörösgén fészekben épp pártcsere zajlik. Nem könnyű szülőnek lenni. Amikor az ádázmeleg kicsit alábbhagy, több madár is kimerészkedik a nádas szélére, a nyílt vízre. A kiskáró katona minden halászat után kénytelen megszárítani átázott tollait. Bal szerencséjére most nem szárítkozhat nyugodtan. Megérkeznek a környék zaklatói, egy hattyú család. A kifejlett bütykös hattyú agresszív madár, és ez kimondottan igaz, ha fiókái vannak. Nem ismernek félelmet, és gyakorta rombolják le a nekik útban lévő fészkeket, semmissé téve más szülők áldozatos munkáját. A kis kárókatonát viszont nem olyan fából faragták. Hiába a hőzöngés, itt most ő szárítkozik. Ezt nektek! Kiskáró katona, hattyú család, 1-0. A Ráckevei Duna. A Duna szabályozott mellékágát mindenütt nyaraló övezetek, sétányok, parkok veszik körül. A vadvilág azonban itt is otthonra talált. Az öblök és kikötők vize most szinte teljesen tiszta. Nyár elején megnövekedett a halivadékok száma, az áttetsző víz pedig kedvez a ragadozóiknak. Az egyik ilyen ragadozó a kikötők mentén húzódó nádast választotta vadászterületéül. Ez a kerek tolgolyó a törpegém. A bölönbikak közeli rokona, és legalább olyan otthonosan érzi magát a nádasokban. Ez az alig tenyérnyi madár annyira könnyű, hogy még a legvékonyabb nádszál sem görbül meg alatta. A törpegém egy igazi akrobata. Annyira bízik álcájában, hogy gyakran a lakóövezetektől méterekre halászgat észrevétlenül. A tiszta víz jelentősen megkönnyíti a dolgát. Odahaza egy kissé eldugottabb nádasban párja és pelyhes fiókái várják türelmetlenül. A kicsik anyjuktól most hiába követelik a táplálékot. Éppen időben érkezik meg a papa.
A kicsik nem fogják szépen kérni a vacsorát. Ma még egy csuka ivadék is terítékre kerül. Igazi lakoma. Egyhetesen a fiókák ösztönösen elkezdenek egyre érdeklődőbbek lenni a külvilágra. Ez a fióka kicsit túl kíváncsi. A nádas számára egy végtelen kusza dzsungel, tele ismeretlen lényekkel. Minden hang és mozgás egy új és egyben ijesztő élmény. Különösen, ha egy közelgő viharról van szó. A kis felfedező inkább visszavonulót fúj. A környék élővilága érzi, hogy közelednek a nyári zivatarok. Hamarosan sötétbe borul a táj. Aznap éjjel hatalmas vihar éri el a Dunát. Ezzel a hónapokig tartó aszálynak vége. Az ilyen heves viharok a klímaváltozás látványos hírmondói, és gyakran váratlanul érik a vadvilágot. Egy héttel később járunk. A vörösgém fészekben csak 2 fióka élte túl a viharokat. Ahogy a fiókák nőnek, szüleik egyre kevesebb időt töltenek a fészeknél. Most is csak egy gyors karbantartás miatt jött a tojó. A vörösgémek közeli rokona, a szürkegém fiókái már a búzamezőkön gyakorolják a zsákmányszerzést. Nem sokára ez a 2 fióka is készen fog állni, hogy felfedezze Magyarország rejtett világait. Az eső látványos változást hozott a folyók vízállásában. A Duna vízszintje több méterrel emelkedett meg, elárasztva az ártéri erdőket, új lehetőségeket kínálva a vízi élővilágnak. Egy ritkán megpillantható állat számára ilyenkor érkezik el a bőség ideje. Megfigyeléséhez azonban meg kell várnunk a naplementét. Kora este az elárasztott Dunaparton. A természet átmeneti nyugalomban van. A nappali állatok lassan nyugovóra térnek, de még nem érkezett el az éjszakai műszak ideje. Ilyenkor merészkedik elő az eurázsiai hód. A megemelkedett vízszint kedvez a hódoknak. Az ártéren úszkálva könnyedén megtalálják kedvenc csemegéjüket mindössze egy karnyújtásnyira. A nyárfalevél ellenállhatatlan a hód számára. Egy éjszaka alatt akár testsúlya 20%-át kitevő nyárfalevelet és ágat is elfogyaszthat. A hód egykor a prémvadászat miatt
teljesen kipusztult Magyarországról, de a 90-es években a WWF a visszatelepítésüket kezdeményezte. Természetes ellenség hiány számuk azóta is egyre csak nő. Gát építésével újra eláraszt hajdani vizes élőhelyeket, így az ember mellett az egyetlen faj, ami aktívan képes tenni vadvizeink helyreállításáért. A történelmi Duna elképesztően változatos ágrendszereinek emlékét a mai napig őrzi a táj. A kiskunsági Kolon-tó az Ős-Duna egyik mellékágából maradt hátra. Az ilyen vízfoltok a madárvilág gyülekező helyei. Búbos vöcsök halászgat a víz alatt, időnként felbukkanva. Nyári ludak gyülekeznek, talán már a télre készülnek. Tőlük távolabb egy fokozottan védett cigányréce úszik. Könnyen lehet, hogy neki már az őszi vonuláson jár az esze. Távol a nyílt víztől egy vízi növényekkel teli dzsungelbe érkezünk. Akárcsak egy valódi őserdő, a Kolon-tó is páratlanul fajgazdag. A kolokkán tövises levelén egy hidraállat, a medúzák helyhez kötött rokona. Egy másik levélen fonalférgek. Pár centire egy tányércsiga, házán külön hordozható kiskerttel, csillós egysejtűek telepjeivel. Még házi kedvence is van, ez a lapos féreg. A Kolon-tó vize szinte teljesen mozdulatlan, ezáltal oxigénben szegény. Az egymásra halmozódó vízinövények blokkolják a fény leérkezését, így odalent még fotoszintézis sincs. Egy ilyen világban túlélőnek kell lenni. Vízibolhák. Testük teljesen átlátszó. Szerveik, elfogyasztott táplálékuk és még petéik is láthatóak. A sürgő-forgó tömegbe apró, szabad szemmel szinte nem is látható kérészlárvák vegyültek. Ezek az életformák kulcsfontosságú tagjai a víz alatti táplálékláncnak, zooplanktonok. Napsütötte időben tömegesen gyűlnek a felszín közelébe, hogy növényi eredetű fitoplanktonnal táplálkozzanak. Ez a hal pont erre vár. A lápipóc a magyar halfauna egyik legsérülékenyebb tagja. Neve egybefort a hazai vizes élőhelyek védelmével. A póc ugyanis azoknak az időknek a hírmondója, amikor Magyarország nagy részét ilyen mocsárvidékek tarkították. Kopoltyúit hajszál ereg dús hálózata szövi be, hogy minél több oldott oxigént nyerhessen ki a vízből. Ez a szuperhal a legextrémebb körülmények között is életben tud maradni. Még az apadó kubikgödrökben is túléltek, ahonnan a múlt századok gazdái tömegével lapátolták őket, hogy a sertéseiket takarmányozzák velük.
A mocsarak lecsapolásának és az invazív amurgép terjedésének következtében a póc mégis hazánk egyik legritkább hala lett. Másik jellegzetes lápi halunk a réticsík. Képes légköri oxigént hasznosítani, melyet lenyelve a belében található sűrű érhálózattal juttat a vérkeringésébe. Az elhasznált levegőtől ezután stílusosan szabadul meg. Ennek az úgynevezett béllégzésnek köszönhetően szárazság idején nagyobb távolságokat is meg tud tenni egyik pocsolyából a másikba. Ez a furcsa fenéklakó sem úszta meg a kor emberét. A csíkászat egy ősi halfogási módszer volt. A csíkokat speciális csapdákkal gyűjtötték be, népszerű étkezési hal volt. Végül az élőhelyei eltűnésével a réticsík is hasonló sorsra jutott, mint a póc. A csíkászoktól ugyan már nem, de a ragadozóktól még a védett halaknak is tartaniuk kell. A csukák gyakran vadásznak a vízi növények között. Türelmesen lebegnek, míg a préda elég közel nem kerül. Furcsa belegondolni, de a csuka és a lápipóc rendszertanilag közeli rokonok. Életmódjuk mégis merőben eltér. Őshonos halaink közül a lápipóc és a réticsík alkalmazkodott legjobban a mocsarak oxigénszegény világához. Élőhelyük zsugorodásával hazánk két legkülönlegesebb hala került végveszélybe. De van egy világ, ahová az ember keze még nem ért el. Egy világ, melyet teljes egészében a víz alkotott. Az Aggteleki karszt. Magyarország egyik legváltozatosabb tájegysége. Az erdőket fás ligetek és kopár, sziklás fennsíkok váltják. A karszt világát felszíni és felszín alatti erők kölcsönhatásai formálták az elmúlt 200 millió évben. Az erdőt erek és patakok sűrű hálója szövi be. A patakok vizét néhol kisebb-nagyobb mesterséges víztározókban gyűjtötték össze. A Jósvafői tengerszem környékét nem csak a kirándulók látogatják. Ez a két kisasszony szitakötő épp erejét fitoktatja. Fajnevükkel ellentétben ezek inkább uraságok, ugyanis két hímről van szó. A területért és nőstényekért folytatott versengés során a szitakötők elegáns táncot járnak, amíg az egyikük fel nem adja. Ezek a patakok a felszínénél egy sokkal rejtélyesebb világból érkeztek. A tengerszem és a kapuval elzárt forrás csak két röpkeállomás a víz hosszú útja során, a hegy gyomrától. Ez Magyarország leghíresebb barlangrendszere, a Baradla.
A Szlovákiába átnyúló járatokkal együtt a felfedezett szakasz több mint 25 kilométer hosszú. Ezek a különleges képződmények cseppkövek. Az ilyen oszlopok még a jégkorszak előtt indultak növekedésnek. Talán nehéz elhinni, de a hatalmas barlangtermek és cseppkövek mind a víz pusztító és építő munkájának köszönhetik létezésüket. De hogyan volt képes a víz ilyen bonyolult formák létrehozására? A legtöbb barlang története egy jól ismert, mégis sok titkot rejtő kőzettel, a mészkővel kezdődött. A mészkő egyik legjellemzőbb tulajdonsága, hogy könnyen korrodálódik. Ezek a kopár fensíkok arról árulkodnak, hogy a csapadékvíz a mészkő repedésein keresztül a hegy belsejébe szivárog. A víz lassan megtöltötte, kitágította ezeket a repedéseket, barlangjáratokat, tágas termeket hozva létre. Van Budapesten egy barlangrendszer, ahol ez a folyamat a mai napig tart. A Lukács gyógyfürdő szomszédságában egy kis termáltó bújik meg. A tó azonban csak egy átjáró egy elveszett világba. Az alant húzódó 6000 méter hosszú barlangot majdnem teljesen víz tölti ki. Ez Magyarország legnagyobb víz alatti barlangja, a Molnár János barlang. Ezeket a hatalmas barlangtermeket máig aktívan koptatja a mélyből feltörő hévíz és a hegyekből érkező karstvíz keveréke. Falait kristályok és a kőzetek tengeri eredetére utaló fosszíliák díszítik. Színtelen vagrákok kutatnak a törmelékben. Felszíni társaikhoz képest elvesztették szemeiket és pigmentjeiket. Ez az elsüllyedt vízi világ még bizonyára sok meglepetést tartogat. Közvetlen a lábunk alatt, teljes sötétségben, láthatatlanul. Mint a legtöbb barlang, idővel a Molnár János barlang is ki fog száradni. Egy üres vázat hagy majd maga után, ahol megkezdődhet a víz építő munkája. A felszínről beszivárgó csapadékvíz cseppek formájában ül ki a barlangok mennyezetén. Minden egyes cseppel egy kicsit több oldott méz tapad a falhoz. Cseppről cseppre, évezredek alatt a legkülönfélébb alakzatok jöhetnek létre. Megszületnek a cseppkövek. Egyetlen centiméter kialakulásához akár 50 év is kellhet. Így vált a víz hosszú évezredek alatt a barlangok szobrászává. Az élet mindig is menedéket keresett ezekben a sötét világokban. Éjjeli lepkék ébredeznek a barlang falán. Ahol rovarok vannak, ott előbb-utóbb megjelennek a rovarevők is. Nyár végén
denevérek százai lepik el a félreeső járatokat és kamrákat. Ilyenkor kezdődik a nászidőszak, ezek a kis patkós denevérek pedig nagy kolóniákban gyűlnek össze. A nappalt pihenéssel töltik, szárnyaikat szorosan összezárva, kis csomagokban lógnak a mennyezeten. Ezen a barlangjáraton egy öreg, közönséges denevérrel osztoznak. Ahány faj, annyi megoldás alakult ki az éjszakai élet kihívásaira. Odakint leszáll az éj. Ilyenkor a hegyi erdő egy másik arcát mutatja. Foltos szalamandrák kezdik meg a vadászatot a patakparton. A barlangban a denevérek is mozgolódni kezdenek. Ez a vízi denevér heves remegéssel melegíti izmait üzemkész állapotba. A kis patkós denevérek gyorsan elérik a kívánt testhőmérsékletet. Ilyenkor fedik fel titkos fegyverüket is. A faj furcsa ábrázata valójában egy komplex navigációs berendezés. Látásuk nagyon rossz, de a sötétben amúgy sem vennék sok hasznát. Helyette ultrahangot bocsátanak ki, mely egyfajta biológiai szonárként funkcionál. Ez az úgynevezett echolokáció az ember számára nem hallható, de a denevérek ezáltal képesek a vaksötétben is precízen manőverezni. A patkós denevérek az ultrahangot furcsa orrlebenyeik segítségével irányítják. A tárgyakról visszaverődő hang összetett képet ad a környezetükről. Lényegében látják a hangot. Az ultrahang ellenére ez a lepke egészen addig biztonságban van, amíg meg nem mozdul. Öreg hiba. Most már nincs menekvés. Más fajok nem a hangot irányítják, inkább fülelnek. Ezek a hatalmas fülek parabola antennaként fogják fel a legapróbb neszt is. Több faj is kifejlesztette ezt az érzékszervet, mint a nagyfülű és a hosszúfülű denevér. Télen a denevéreket egészen más állapotban találjuk. A hegyekben ilyenkor szinte megáll az élet. Rovaroknak nyomuk sincs. A barlangokba húzódó denevérek nem mozgolódnak. Dermedten lógnak a mennyezetről. Testhőmérsékletük a környező falakéval egyenlő. Annyira kihűltek, hogy harmadcseppek borítják őket. De élnek. Mély hibernációban vannak. A denevérek a barlangok állandó plusz 5-10 fokos hőmérsékletének köszönhetik túlélésüket. A takarékosság érdekében szívük percenként egyszer dobban. Egész télen olyan mozdulatlanok, mint a barlang maga.
nem mindenki mozdul meg újra. A tél áldozatai mumifikálódva pihennek tovább a barlang falán. Mint egy emlékeztetőül a többi denevérnek, hogy használják ki a nyárvégi rovarbőséget. Bár az ember számára többnyire láthatatlanok, a denevérek sikerét bizonyítja, hogy a második legnépesebb emlős csoport a rágcsálók után. Ők az éjszaka arcai. Otthonuk pedig egy olyan világ, melyet teljes egészében vadvizeink teremtettek. Most azonban pont ez a kincs, a víz az, ami kifolyik a kezeink közül. Idén nyáron a Velencei tó madárrezervátuma szinte teljesen kiszáradt. A tó vízállása mindössze 70 cm körül ingadozott. A Velencei tó élete utolsó szakaszában jár. Feltöltődése egy természetes folyamat vége, és lényegében elkerülhetetlen. A baj csak az, hogy majdnem minden más természetes vízünket felszámoltuk. A klímaváltozás évszázados melegrekordokat dönt meg minden nyáron. Az eleve sekély tóvize gyorsan felmelegszik, ami beindítja az algák elszaporodását. Az algák elvonják a vízben oldott oxigént, ami tömeges halpusztuláshoz vezet. Ez a szélsőséges eutrofizáció és az oxigéntermelő nádasok irtása mind csak tovább gyorsítják a folyamatot, és a katasztrófa végül az egész tó élővilágát sújtja. Mindennek, amit teszünk vagy a múltban tettünk, következményei vannak. A Ráckevei Duna öbleiben a koranyári zivatarok már csak távoli emlékek. A legtöbb madár mostanra felnevelte fiókáit, így a szülők végre fellélegezhetnek. A víztükör légtornászai, a szitakötők még kihasználják a nyárias időt. De nem árt óvatosan manőverezni. A növények között nagytestű daráspókok várják a gyanútlan rovarokat. Ebben az aprócska öbölben még így szeptemberben is pezseg az élet. A szárcsa nagy, kiszélesedett ujjai a vízi növényeken való közlekedéshez alkalmazkodtak. Az öbölben elburjánzott alga kellően laktató táplálék meg annyi vízimadár számára, legyen az kicsi vagy nagy. A szárcsák figyelmesek lesznek egy problémás családra. Valaki késésben van. Ez a vízityúk mama még pelyhes fiókákat gondoz. Pontosabban épp megdorgál, amiért elkószáltak. A vízityúk évente 2-szer költ, de ez a fészekaj még így is kései. Szerencséjükre, ha ilyen enyhe marad az ősz, a kicsik jó eséllyel érik meg a felnőtt kort. Mögöttük a nádas zörögni kezd. Egy ismerős arc bújik elő. A kalandvágyó törpegén fióka kitollasodott és elhagyta a fészket. Fiatalkori tollazata tökéletes terepmintát biztosít. Már csak egy jó halászhelyet kéne találni. Kicsit botorkálva, de sikerül kiválasztania egy szimpatikus nátszálat.
Szülei megtanították az alapvető halfogási trükkökre, ám ő mintha nem figyelt volna az órán. Frusztráló ez a halászat. Talán majd innen, fentről. A csetlőbotló fiókából nem sokára a nádasok igazi kis akrobatája lesz, de addig még sokat kell tanulnia. Októberig meg kell erősödnie, hogy felkerekedjen afrikai vándorútjára. Kis szerencsével sikerrel jár, és haza is jön, pontosan ide, ahol született. De a világ, ahová visszatér, évről évre egyre közelebb lesz hozzánk. Az elmúlt századokban vadvizeink csaknem 90%-a eltűnt vagy élhetetlenné vált. Ezek az élőhelyek mai szemmel nézve felfoghatatlan méretű természetpusztítás áldozatai lettek. Mocsarak, amiket lecsapoltunk, árterek, amiket felszámoltunk, fajok, melyeket a kihalás szélére sodortunk. Ők rossz döntéseink utolsó hírmondói. Jövőjük, és egyben a mi jövőnk is attól függ, milyen döntéseket hozunk most. Ez volt Magyarország vadvizeinek története.